Hagyományosan július végén, augusztus elején indul az albérletpiacon a dömping. Az egyetemi hallgatók ilyenkor kezdik keresni a nekik megfelelő lakhatást tanulmányaik mellé. Megyénkben főleg Nyíregyházán élénkül ilyenkor a kereslet. A statisztikák szerint már nem Budapest a legkeresettebb régió. Az első 8 hónapban tavalyhoz képest a fővárosban 3%-os, más egyetemvárosokban viszont 13%-os volt a kínálatbővülés. Ennek leginkább az az oka, hogy viszonylag stabil Nyíregyháza albérletpiaca, jelenleg 90.000 forint az átlagos havi bérleti díj, ami szinte forintra pontosan megegyezik a tavalyi értékkel, ebből adódóan a diákok, mivel a kínálat bővült, egyre jobb helyzetből várják a következő tanévet, és szintén még egy érdekes változás az albérletpiacon, hogy ilyenkor nem csak azok a hallgatók keresgélnek kiadó lakást, akik frissen kerültek be a nyíregyházi főiskolára, hanem azok is, akik már az elmúlt években voltak gólyák, viszont egy éves határozott idejű szerződést kötnek, és ennek következtében most néznek szebb, jobb vagy olcsóbb kiadó lakás után a piacon. Ez a változás elvileg hatással van az albérletek áraira is. A korábbi években pár ezer forintos emelkedés volt a főszezonban, idén azonban semmilyen változást nem tapasztaltak az ingatlan közvetítők. Ennek oka, hogy az ingatlan piac még nem heverte ki a koronavírust. Akik most keresnek albérletet, széles választékkal találkozhatnak. A diákok jellemzően két típusú ingatlant keresnek. Azok a diákok, akik nem szeretnének sokat költeni a lakhatásukra, jellemzően az ingatlanok méretének csökkentésével próbálják meg minimalizálni a lakhatási költségeiket, ezért az ő körükben nagyon népszerűek a pici 30-40 négyzetméteres garzonlakások, legyen szó akár tégla vagy panelépítésű társasházi lakásokról, így a kisebb alapterület miatt a bérleti díj is alacsonyabb. Azok viszont, akik még ennyit sem szeretnének költeni, más stratégiához folyamodnak, jellemzően 2-3 diák összeáll, és együtt egy nagyobb alapterületű, többszobás ingatlan bérel. Várhatóan a bérleti díjak Nyíregyházán továbbra is stabilak maradnak. A következő jelentősebb változás januárban várható. Újévi fogadalomként ekkor keresnek új munkahelyet az emberek, költöznek új városba, vagy indulnak a keresztfél éves képzésben az egyetemi hallgatók.